Maximális extázis! Figyelj, csak a lábad! Hát nem látszik semmi. De csak ezt a lépést! Menjen figyelj! Szakolcsi, te? Én figyelek. Lehet, hogy bal. Tudod mi, Antal? Be vannak baszva! Csináljad. Kosmoszerep! 0-12 kosmoszerep! Hol vagy, Turi? Készen? Nézzél rá, ezek az itt trógar parasztok, noszok elé a Jóti, meg vaderem a parackot. Nézzél rá, ezek az itt piaszok, minden is kibaszott sokkal, lehet a piaszok. Logopédus testvérem. Logopédus! Aha, igen, dadogjál egy kicsit. Most közöket az Szakmai nagy gurulja vele. Gyere! Kis Turi, várj egy kicsit. Kudus meg, bocs, ez ennyit sem. Na kis Turi, ez még nem jött el is sem. Vágott, hogy nem szerintem még nem ismer. Közben szépet múlt. Hagyjad már, teli van. Tudom. Most ezt már nem bajok lesznek, komolyan mondom, hogyha már miért kell gyógyni. Hagyjad már csak hülyét! Hallod? Oda vigyek, ahol keszik a tudom, hogy cikítem, érzem, bazd meg, hogy baj lesz. Lekapd a kezemet! Kapom az anyámtól, ezt nem büszkesítjük Rilli, ezt tudom, meg kb. Gecik, mint az a Bianca. Ez nem büszkesítjük Rilli, ez a szakma. Nozi Bianca, nem vannak baszva, hát kocsmák, meg jött a két rúgára, bár volt mértő, ha egyben mondtam game over, nem büszkesítjük Rilli, ez a szakma. Nozi Bianca, nem vannak baszva, kocsmák, meg jött a két rúgára, bár volt mértő, ha egyben mondtam game over. Miért a THC a VM-be hívunk, a Facebookon kirakok ki. polgárőr, disztinváljuk magunkat, ennyi. Kopják ki a faszunkat. Zömélni követünk, felülőtnek a sok csíra, átlagos megértek a fölforma, ki majd ő szájba fors, és közben behányok a hétkező piszantot, remítek a sajt és rámbogták az ajtót. Tőglász, ezen kezdődik a sztár, illet, hozzatok a faszom alá egy pohara rátétet, ez így majd a